Már évek óta külön kérés nélkül elkészíti a Nemzeti Adó és Vámhivatal több millió ember személyi jövedelemadó bevallási tervezetét. A folyamat automatikus, nem kell a kedvezményekre jogosító vagy a munkáltatói, kifizetői igazolásokat beküldeni a NAV-hoz, azokat csak meg kell őrizni az 5 éves elévülési idő végéig. Bárki, aki KAU azonosítóval rendelkezik, március 15-től megnézheti saját adóbevallási tervezetét a NAV e-SZJA oldalán vagy ügyfélportálján. Arra érdemes azért figyelni, hogy a tervezetben csak azok az adatok szerepelnek, amit akár a kifizető, vagy akár a munkáltató az szolgáltatotta az adóhatóságnak. Tehát ha például valakinek van ingatlan értékesítésből származó jövedelme, akkor azzal ki kell egészíteni a bevallás tervezetet. Akik nem rendelkeznek KAU azonosítóval, ők még 18-áig kérhetik többféle módon is a tervezetet, akár postán, akár levélben, akár személyesen, SMS-en, de 18-a után már kizárólag csak személyesen lehet ezt kérni. Fontos, hogy mindenki nézze át a tervezetet, és ha kell, legkésőbb május 21-ig egészítse ki azt, ha szükséges. Előfordulhat mondjuk, hogy az adózó nem kérte, vagy nem érvényesítette évközben az adókedvezményét, mondjuk a családi adókedvezményt, és akkor most megteheti az adóbevallás tervezet kiegészítésével. Illetve ha bármi olyan jövedelme van, amiről nincsen információnk, akkor azt is érdemes most kiegészíteni. Aki telefonon vagy személyesen szeretne segítséget kérni a NAV-tól a bevallással kapcsolatban, annak szüksége lesz a munkáltatói, kifizetői és a kedvezményekről szóló igazolásaira.